A mai videómban azoknak hoztam egy kis különlegességet, akik szeretik az Excel-t, illetve szeretnék Excelben dolgozni, illetve azoknak is, akik szeretnék fejleszteni tudásukat Excel-lel kapcsolatban. Az Entropic 2025. októberében adott ki egy beta verzió kiegészítőt az Excelhez, ez a Claudine Excel megoldása, ami akkor még csak a Max, illetve az Enterprise csomagoknál volt elérhető, amely képes nekünk elemezni, analizálni és kezelni az Excelünkben lévő adatokat, képleteket, pivottáblákat és táblázatokat. 2026. januárjától ugyanez a megoldás, ugyan még mindig bétában, de már a Pro csomagban is elérhető, és ma ezt szeretném nektek megmutatni, hogy miért jó nekünk, miért hatalmas ugrás ez, és miért lehet nagy segítség azoknak, akik egy valódi AI asszisztenst keresnek egy Excel-en belül. Mac-en és Windowson is elérhető, már most bétában is, képes munkafüzeteket olvasni, képes a lapok közötti összefüggések felderítésére és elemzésére, képes kezelni az összefüggéseket, tehát az egyik munkalapon nekem van egy képletem, amit a másik munkalapon használok, akkor ezt gyönyörűen tudja már most is kezelni. Tud cellaképletet magyarázni, tehát ha valaki nem ért egy meglévő Excel táblában lévő képletet, azt nagyon jól el tudja magyarázni. Képlet hibakeresésben és javításban is már most kitűnő, abszolút felismeri, hogy mire van szükséged, és hogyha valami hiba van, akár hivatkozási, akár érték hiba, azt már most ki tudja javítani. Képes munkalapokat létrehozni, képes a munkalapok között adatokat másolni, duplikálni, tehát megkettőzni lapokat egy az egyben még arra nem képes, pedig már most nekem például szükségem lett volna rá, hogy a napokban teszteltem. Képes táblázatokat, diagramokat létrehozni, hogy a különböző módon szeretnénk adatokat vizualizálni, képes pivot táblát létrehozni és kezelni, ami önmagában egy tök jó dolog, hiszen ezek általában elég komoly adatokat kezelnek egyben, és minden műveletet, amit végez, az napló számodra, tehát vissza tudod követni, hogy éppen milyen műveletet végzett el. Amit még nem tud, hogy nem tudja a makrókat kezelni, illetve a data validation, tehát az adatérvényesítés funkció még nem működik nála. Lássuk be, ez nagyon hasznos dolog lesz majd a jövőben, de egy beta verziótól én még túl sok mindent nem várok. Nekem már most is tetszett, hogy teszteltem az elmúlt napokban, főleg azért, mert kétféle modellt is tudok már az Entropic-tól használni Excel táblán belül. Ugye tudom a Sonnetet, ami egy olcsóbb, gyorsabb, de nem túl okos modell, illetve az Opus-t is, ami egy nagyobb, robosztusabb, sokkal okosabb modell, bármelyiket tudom használni. És ha felvetődik benned, hogy miért nem az M365-nek a Copilotját használom, azért, mert a Copilot egy nagyon jó megoldás arra, hogyha Microsoftos ökoszisztémán belül szeretnék adatokat keresni, fájlokat megtalálni, sőt, bizonyos szempontból még nem túl publikus érzékeny adatokat is ki tudsz vele nyerni, hogyha ügyesen promptolsz. Erre nagyon jó, viszont az M365 Copilot nem alkalmas arra, hogy az Excelben lévő adatokat kezelje. Egyszerűen nem látja őket, tehát próbáltam ezt is, hogy hát ha ma már okos annyira a Microsoft megoldása, hogy a saját szoftverekön belül lévő adatokat látja, erre még 2026-ban nem képes. Viszont az Entropicnak a Claudine Excel megoldása erre már képes, tehát ezért is mondom azt, hogy ha valaki szeretne Excelben egy jó AI asszisztens használni, akkor ez egy kiváló megoldás lehet számára. Nagyon fontos, hogy a prompt engineering technikát, hogyha ismered, akkor jól tudod használni már most ezt a kiegészítőt, nagyon sokat lehet a hatékonyságát növelni, hogyha megfelelő promptokat adunk számára. És nézzük, hogy mit is tud. Ugye itt a weboldal, ahol bejelentette az Entropic ezt a megoldást, Claudine Excel, gyakorlatilag le is írja azt, hogy mire képes. Van egy telepítési link, hogyha ide az Install Now-ra kattintasz, ami átdob ide. Ez már a Microsoftnak a marketplace-eit látod, hogy gyakorlatilag ilyen könnyen tudod telepíteni ezt az egészet, letöltött teljesen ingyenes. Itt még tudsz különböző weboldalakra átnavigálni, a különböző segédletet kapsz, meg tudod az árazását a Claude-nak, és hasonló hasznos információk. Amikor ez már megvan, akkor feltelepül az Excel-edbe, és készültem is egy pici demóval. Amikor átmész Excelbe, akkor itt jobb felül megjelenik egy Open Claude gomb, rákattintasz. Egy nagyjából már minden mesterséges intelligenciánál ismerős chat ablak nyílik meg. Itt jelzi is, hogy bétában vagyunk, és már is tudunk neki promptolni. Hoztam nektek egy példát, ezt a Mentor Klubnál lévő no-code, low-code képzéshez készítettem, hogy a adatokat lehessen javítani felhős no-code, low-code megoldásokkal.
És kimondottan jó példa lesz ez arra, hogy megmutassam, hogy a Claude már most bétában mit tud. Nagyon egyszerű prompttal készülök, nem is igazán megfelelő prompt engineering szempontból, azért nézzük meg, hogy mit tud, hogyha nagyon kezdő szinten adok meg neki egy promptot. Azt fogom tőle kérni, hogy itt az irányítószám oszlopban látjátok, hogy nem a magyar irányítószám formátumnak megfelelő irányítószámok szerepelnek csak, tehát valamilyen adattisztítást szeretnék vele végezni, ehhez adok neki egy promptot, hogy légy szíves elemezd az irányítószám oszlopot, majd javíts ki a hibás elemeket, és meg is adom neki, hogy mi az elvárást. Ugye Magyarországon az irányítószám formátum az 1000-től 9999-ig terjedő négyjegyű szám. Most attól vonatkoztassunk el, hogy a város és az irányítószámok nem egyeznek, nem is az a célja, hogy ez egy valós adathalmaz legyen, csupán a menetet szeretném nektek megmutatni. Promptot leírtam, és utána beküldöm Claude-nak. Látjátok, ő elkezdi elemezni az adatokat, megtalálja, hogy ez a G-oszlop, el is kezdi javítani mindjárt az irányítószámokat. Ebben a táblázatban egyébként jelenleg 300 elem található, ráengedtem egy 2500 elemet tartalmazó Excel táblázatra, azon is elboldogult, nem mondom, hogy nagyon gyors volt, de abszolút jól teljesített már azon a teszten is. Azért hoztam most itt el ezt a 300 elemből álló listát, hogy lássuk, hogy sokkal gyorsabban dolgozik ezen. El is kezdte kijavítani, és látjátok, mutatja is, ahogy mondtam, hogy itt naplózza, hogy mely elemeket javította. Hogyha itt lekattintom, akkor részleteket is látunk arról, hogy mi történt ott. Itt végig tudom görgetni a teljes javítási történetet, és a végén még ad egy összefoglalót is, hogy mennyi rekordot ellenőrzött, mennyi volt a hibásabbból, mennyi volt az érvénytelen érték, és gyakorlatilag hoz példákat is arra, hogy miket javított. Ez a táblázat olyan hibákat tartalmazott, hogy H betűvel kezdődött az irányítószám, vagy egy nulla volt eléütve, és természetesen ezeket abszolút jól megugrotta, és minden érték megfelelő lett, tehát azon formátumokat hozza most már, ami Magyarországon irányítószámnak nevezünk, és ezen rövid példán keresztül láthatjátok, hogy a Claude in Excel mennyire hasznos lehet azoknak, akik Excel-lel foglalkoznak, és akár nagyobb adatmennyiséget is milyen könnyen lehet egy ilyen kis kiegészítővel kezelni innen. Ennyi lett volna a mai videó, ahol csak szerettem volna nektek megmutatni ezt a megoldást, mert szerintem tök jó, és hasznos lehet mindenkinek. Mind aki a mesterséges intelligencia, mind aki az Excel felé nyitni szeretne, vagy éppen a kettővel együtt szeretne foglalkozni. Hasznos kiegészítő, most már a Pro csomagban is elérhető, várom én is, hogy milyen fejlődésen megy majd ez keresztül, remélem, hogyha majd végleges verzió ezt tudok hozni egy újabb videót arról, hogy esetleg hogyan kezeli még jobban az adatokat, vagy milyen plusz funkciói vannak ennek. Ezzel zárom soraimat mára, kövessetek be az ismert médiákon, nézzétek a weboldalamon a blogot, kövessetek LinkedIn-en, iratkozzatok fel a hírlevélre, hamarosan találkozunk egy újabb videóban. Addig is szép napot nektek, sziasztok!